l'initiation, la description des principaux postes morphologiques qu'on souhaite mettre en avant. Donc on va passer les postes en photo pour vous décrire ce qu'on regarde et surtout comment on le regarde et ce qu'on recherche. Et dans ce profil de poste, les premières diapositives sont un petit rappel très rapide, donc on va passer assez vite sur ces premières diapos, sur les chiffres qui ont été donnés par Nicolas dans la présentation générale. Tehát először ugye általánosságban fogunk beszélni a testtájakról, melyek azok a testtájak, amiket néznünk kell, és aztán megyünk a részletek felé. Voilà, donc, és akkor még néhány szám azért még egyszer, hogy miből indulunk ki, mekkora az alapállomány, stb. Pour avoir les effectifs en tête, aujourd'hui en France, 1 100 000 vaches limousines présentes sur tout le territoire national, ce qui en fait la deuxième race allaitante française en termes d'effectifs, derrière la race charolaise. Alaplétszám, tehát amit már egyszer elmondtam itt azért szóban, de itt újra számokban akkor fölvetítve, ma 1.100.000 limuzin marha vagy tehén van Franciaországban. Ennek ugye csak egy nagyon kis része az egyesületi tenyésztők tulajdonában, a nagy része az árutermelőknél, illetve olyan gazdáknál, akik nem tagjai az egyesületnek. A limuzin ma a második legelterjedtebb húsmarhafajta Franciaországban, és hát szoktunk itt magunk között beszélni, ezt ő nem mondta, de hozzáteszem, hogyha így jön föl, és a Charolais meg így csökken a létszámban, akkor néhány éven belül az első számú húsmarha lesz az országban, mint ahogy Magyarországon is ez a jellemző. Sachant qu'aujourd'hui la race charolaise a été longtemps en double effectif par rapport à nous et l'écart se réduit tout le temps puisqu'ils sont... Si ça continue comme ça, je pense que le Limousin va venir. Voilà, on est à 1 million, on va dire 700... Il y a 1 400 000 Charolais, c'était à 2 millions. Oui, c'est ça, c'est ça. 400 un peu plus peut-être quand même, mais nous on était longtemps 1 million, 2 millions, là on est 1 million, presque 1 million 2 et eux 1 million, on va dire autour d'1 million 5. Igen, ugyanezt megerősítette, hogy a tendenciákat, ha nézzük, akkor a Charolaisnál egy erősen csökkenő tendencia van 2 millióról 1.400.000-re, csökkentőnek meg 6-700.000-ről ment föl 1.100.000, most már 1.150.000 a nyilvántartott létszám. Összességében Franciaországban nagyon sokat nem mozdult az elmúlt években a 4-4,5 millióról a tehén létszám, de a fajták között azért van egy átrendeződés, illetve egy enyhe csökkenés az összhúsmarha létszámot tekintve, de hát a 4,5 millióból még lehet csökkenni, tehát ott azért van egy óriási állomány. És aztán, oui? Et donc sur cet effectif total, donc comme annoncé au départ, l'ensemble des vaches qui sont soumises au contrôle de performance, donc des éleveurs qui vont récolter les données de pesée, de pointage, sont au nombre de 174 000 vaches aujourd'hui soumises au contrôle de performance. Oui, souvent ils demandent c'est quoi 140 000. Sur d'autres diapos, ici 174, c'est quoi la différence? C'est les chiffres qui sont... C'est celui-ci le vrai chiffre. Ugye tegnap meg itt is most 140 000-ről beszéltünk az előző diánál, itt meg 174 000 termelés ellenőrzött tehénről van szó, kérdeztem most melyik a jó szám. Mondták a 140 000 egy régebbi adat, mert régebbi dia, és a 174 000 az aktuális, tehát növekedett a termelés ellenőrzés alatt lévő teheneknek a száma, 174 000. Ça représente en fait le potentiel d'animaux qui servent à l'évaluation génétique sur l'ensemble. És hát ez a tenyésztési bázist képezi 174 000 tehén. Et alors on poursuit la pyramide, l'aspect pyramidal du programme de sélection. Des 1 million, on est arrivé à 174 000 et on descend encore d'un étage avec seulement, mais là aussi c'est en constante progression, depuis plusieurs années, sur ces 174 000 vaches, 72 000 qui sont certifiées au livre généalogique et donc détenues par des éleveurs adhérents à l'association Arctic. És még annyi, hogy a 174 000 termelés ellenőrzött tehén tulajdonossának egy része az nem tagja az egyesületnek, de adatokat szolgáltat, vagy ők elmennek hozzá és adatokat gyűjtenek. Az 1500 tag
a Tenyésztő Egyesületi tag között lévő tehérlétszámból 72 000 a törzskönyvezett állomány, és ez a törzskönyvezett állomány képezi valójában a legbelső alapját, vagy hát a legstabilabb alapját a tenyésztésnek, a tenyésztés szervezésnek. C'est quoi la taille moyenne des cheptels de Limousin en France? Megkérdeztem, hogy mekkora az átlag tehérlétszám egyébként a limuzin állományokban Franciaországban. Ők 70 tehérre gondolnak, kb. 70 tehér. Mi Saumont? De ez egy emelkedő tendencia, tehát itt 20 évvel ezelőtt ez nem volt 40, most 70, és ez tovább fog emelkedni minden bizonnyal, mert akik abba hagyják, sokan nem veszik át a gyerekek, és inkább átveszi egy másik tenyésztő, egy másik telep, és így emelkednek a létszámok. Alors, on parlait du contrôle de performance. Qu'est-ce qu'on récolte dans ces données qui servent de base pour l'évaluation génétique? Teljesítményvizsgálathoz milyen adatokat gyűjtenek? Donc, à différentes étapes de l'âge des animaux, dès la naissance, les animaux sont donc bien sûr identifiés et pesés ou estimés en poids naissance et également en conditions de naissance. On verra pourquoi on récolte ces données-là tout à l'heure. A születéskor fölveszik a születési súlyt, megmérik a születési súlyt, és természetesen bejelölik az állatot, tehát ott is az átjelölés ugyanúgy kötelező, mint nálunk. És aztán később 120 napos és 210 napos korban is megmérik a súlyt. Et ensuite, donc, au fur et à mesure de l'évolution de l'âge des animaux, ils ont des pesées régulières, en général tous les 3 à 4 mois, et qui vont servir à évaluer à sortir des poids type. Un poids type à 4 mois qui va évaluer le potentiel laitier de la mère, P120, et un poids type à 210 jours, 7 mois, qui va lui être traducteur du potentiel de croissance de l'animal. Ez a 120 napos kor, tehát a 4 hónapos kor körüli súly, illetve a 210 napos, tehát a fél éves kor körüli súly, vagy azt kicsit annál több 210 napos kori súlyt azért mérik, hogy és ezt a két pontot azért határozták meg, mert a 4 hónapos korban még az állat nem fogyaszt nagyon más, mint az anyatejet. És abból következtethető, hogy az anya milyen tejtermelő, milyen bornevelő képessége van. Ez nekik egy nagyon fontos információ. Később ugye láttuk, hogy a tenyésztési céloknál is ez kiemelt szerepet tölt be. A 210 napos súly, az pedig már a borjúnak a saját teljesítménye is nagyon erősen megnyilvánul ebben, hiszen a borjú már elkezd enni a borjú óvodában, illetve füvet a legelőtt. Explique-nous un peu qui est-ce qui fait les pesées, comment ça s'organise, parce que peut-être il pense que c'est toujours l'éleveur qui fait tout et il vous envoie tout. Non, c'est pas du tout ça, oui. Non, Azt kértem, hogy magyarázz el nekünk, mert azért ez se egyértelmű, és jó, hogyha tudjuk, hogy működik azért ez a mérlegelés. Mondom, hogy azt hihetjük, hogy a gazda mindegyiket méri egyenként, és akkor küldi ide az adatokat az egyesületnek. Nem így történik, majd mindjárt elmondja, hogyan van. L'éleveur, la première donnée qui renseigne, qui vient uniquement de l'éleveur, c'est le poids naissance. Le poids et la condition de naissance. Donc jamais personne n'intervient au poids de naissance. Ça peut arriver dans le cas de contrôle, de poids de naissance inopinés qui ont lieu. Ça aussi, il faut les expliquer qu'il y a des contrôles, parce qu'ils pensent souvent que c'est contrôlé. Donc, comment ça se passe les contrôles, par exemple? Contrôle, c'est une... C'est juste comme ça, il y a quelqu'un qui est dans le bureau et dit non. On va... Voilà, explique-nous un peu les systèmes. Disons qu'il y a chaque année un tirage au sort en fait d'un certain nombre d'élevages. C'est 10%, 15%, 5%. Le pourcentage, non. Ça me paraît même très haut, c'est moins de 10%, je pense. Oui. C'est 2 à 3%. Minden évben, a születési súly az, amit a gazda mér. Viszont minden évben 10% a tagok 10%-ához kimennek, és ellenőrzik, hogy ez tényleg annyi, amit mond a gazda. Csak azért mondom, mert itt is ez egy örök vita, hogy most mérjük, nem mérjük, hasta ütünk, nem ütünk hasta, illetve mennyire megbízhatóak ezek. Ugye saját magunkat csapjuk be, de hát ezt ugye nem kell gondolom mondani senkinek, hogyha nem mérjük, persze tudjuk, hogy miért nem tudjuk mérni, de itt azért ez az ellenőrzés és az egész folyamat, ha nem így működik, akkor tényleg így sok értelme nincs a számoknak, de erről Marci szerintem sokat tudna beszélni, megboldult Balika Sándor szintén. Úgyhogy ezt vegyük komolyan, ott is komolyan veszik, ellenőrzik őket, aztán akkor az adatok is olyan komolyak lesznek ebből. Là, dans ce cas-là, quand l'élevage est désigné, c'est donc l'intervenant, le technicien du bovin croissance de la zone en question qui intervient
et qui fait une pesée ce jour-là sur l'ensemble des veaux nés, que ça peut être un veau qui peut aller d'un jour jusqu'à l'ensemble des veaux qui sont présents sur la ferme ce jour-là. Et après, donc, il y a un contrôle en fonction des croissances. Si par exemple le veau est pesé à 2 jours, et en fonction du poids naissance que l'éleveur a déclaré et que, le résultat de pesée du jour du contrôle donne un poids qui fait une croissance hors norme, mais là l'éleveur est pénalisé, le veau est déclassé, ou si vraiment il y a vraiment un... C'est très important, ce qui se dit souvent ici, c'est le poids et c'est tout. Et pour les poids à 120 jours et 210 jours? Alors pour les poids à 120 jours, 210 jours, également le pointage sevrage, donc qui traduit la morphologie de l'animal, c'est pareil, c'est des pesées qui sont réalisées par les intervenants techniciens bovins croissance, qui sont nos collègues, et qui réalisent des pesées tous les 3 à 4 mois selon les périodes de vélage pour établir ces poids types. Tehát a 120 napos és a 210 napos súlyt nem a gazda méri, hanem a Bovine Croissance az egy olyan szervezet, amit a kamara hozott létre, illetve egy ilyen köztestületként működik, de ugye ezeket a feladatokat a gazdákért végzi. Tehát ott persze előreegyeztetett időpontban, de a Bovine Croissance kollégája megy ki 120 és 210 napos kor körül, és méri meg az átokat, illetve ő az ellenőrzést is ő végzi. A születési súlynál az pedig úgy történik, hogy kimegy a gazdához, megnézi, hogy melyek azok, amelyek egy hónapon belül született borjak, megméri mindegyiket, és az alapján következtetnek arra, hogy most, ha ez túlságosan közel van ahhoz a súlyhoz, mint amit a gazda bediktált, és egy hónapos már a borja, akkor valószínűleg valami. Tehát, hogyha nagy az eltérés, akkor ott azért problémák vannak, illetve hogyha 1-2 napos a borja, akkor meg pláne egyértelműen válik, hogy mi volt a születési súly. Tehát így történik az ellenőrzés, így történik a mérlegelés, és így lesz egy óriási adatbázis a kezükbe, ami objektív, és nem az van, hogy akkor most ki mit talált ki, illetve nem mutogat egymásra akár 2 tenyésztő sem, vagy az, aki ezeket a borjakat megveszi. Aztán van még egy bírálat, ezt elfelejtettem, ide fel van írva, tehát van még egy választáskori küllemi bírálat, amit szintén ők végeznek, vagy a Bovine Croissance embere végez, és nem a gazda. Ezek olyan objektív adatok és egységesen felvett adatok, ami pótolhatatlan, és azért ilyen rendszer nincsen azért a többi országban, itt Európában legalábbis ennél a fajtánál és a húsmarháknál általában, a franciáknál, többi fajtánál is ugyanígy működik. C'est exactement pareil pour les récoltes de données morphologiques, pointage sevrage. C'est-à-dire qu'au moment du sevrage, on va dire de 6 à 8 mois, 8 mois et demi, l'ensemble des veaux sont pointés, donc avec les postes qu'on va voir tout à l'heure, pour évaluer à la fois la partie musculaire, avec l'ensemble des postes du muscle, la partie squelettique, et ces données-là, elles sont réalisées, encore une fois, par des techniciens de Bovine Croissance qui sont agréés pointeurs limousins, comme l'ensemble de nos collègues du Herbouk. On passe un examen pour être agréé au niveau fiabilité des pointages qu'on va réaliser. Et donc l'ensemble des animaux soumis au contrôle de performance, l'ensemble des vaches qui font des veaux au contrôle de performance, ont des récoltes de données morphologiques avec ces pointages de leurs veaux au sevrage. Ezek az emberek, a Bovine Croissance embereit is a limuzinra vagy a Charolais-ra, amelyik fajtánál ezt végzik, van, aki többre is végzi ezt a különböző bírálatot. Egy képzést el kell végeznie, azon át kell esnie, tehát csak képzett ember csinálhatja ezt, és aztán utána az ő általa beküldött adatokat, azokat már hitelesnek lehet elfogadni. Tehát ez egy elég komoly rendszer, ezzel csak azt akartuk érzékeltetni, és azok a számok, amiket majd látunk, azok tényleg nem ilyen hasonlítésre bediktált számok. Les quelques zones en France où il n'y a pas de pointeur agréé race limousine, c'est nous, Herbouk, qui réalisons le pointage sur ces zones-là. Ugye itt azokon a részeken és azoknál tenyésztőknél, ahol ők is oda érnek, csak nem érnek oda mindenkihez, ott ők végzik ezeket, ahova nem érnek oda, pedig a Bovine Croissance-szal kérik meg, hogy ő segítsen és végezze ezt a vizsgálatot. Tehát itt egy együttműködésről beszélünk. L'idée voilà, qui ressort de ça, que ce soit pour les pesées et le pointage, c'est bien ça, c'est d'avoir une fiabilité au niveau des données avec un pointage réalisé par quelqu'un de neutre entre guillemets, et qui est métronome pour évaluer
A rendszer előnye az, hogy objektív eredmények születnek, egy semleges személy, egy semleges, de szakképzett személy veszi fel objektív adatokat, vagy objektív adatok képződnek ezáltal. Donc ces données-là, bien sûr, à la fois les pesées au travers des poids types et les pointages rentrent, ils font partie intégrante de l'indexation qu'on appelle IBOVAL et servent à décrire donc plusieurs critères. L'IFNES, donc index facilité de naissance, qui est évalué avec la récolte du poids naissance, soit estimé, soit pesé, donné par l'éleveur. Tehát sok adat, ami beérkezik, és hát ilyen születési súly, választáskori különböző bírálati eredmények, 120 napos súly, 210 napos súly, ezekből egy IBOVAL tenyészértéket számolnak, és ezen belül lesz egy könnyűellés index, ami azt jelenti, hogy hány kilóval született a borjú, abból számolják ezt ki. Ensuite, donc l'index croissance au sevrage, qui est évalué, comme on disait tout à l'heure, avec le poids H-type à 7 mois. Aztán a második, a CRS, az azt jelenti, hogy a választásig a súlygyarapodás, ez pedig a 210 napos kori súly alapján számolják ki ezt a CRS értéket, tehát a választásig mért növekedést, tenyészértéket. Les deux index de morphologie, DM et DS sevrage. Az a DM és a DS azok egyik az izmoltság, a másik pedig a ráma tenyészérték. Qui résulte des données de pointage. Az a külön bírálati pontok alapján határozzák meg ezt. L'index aptitude laitière de la mère qui est évalué avec notamment la donnée poids 120 jours. Az lait, az a tejtermelési index, tenyészérték, az pedig az anya tejtermelésére vonatkozik értelemszerűen, 120 napos kori súly alapján határozzák meg. Et après Két utolsó. Les deux index de synthèse, donc l'ICEVRE, qui est la combinaison. Az ICEVRE az egy kombinációja az előző négy tenyészértéknek egy össztenyészértéke. Et l'IVMAT, qui combine les 4 premiers critères plus l'index ELE. Az első 4 év volt az ICEVRE, tehát a választáskori komplett tenyészérték, és az utolsó, az pedig a tejtermelést is még hozzáadja, tehát tejtermelés nélküli az első komplex tenyészérték, tehát 2 komplex tenyészérték. Ez a születési súly, választási súly, izmoltság választáskor, illetve a ráma választáskor, ezt összegzik egyetlen tenyészértékbe, és az IVMAT ezt a tenyészértéket pedig úgy kapják meg, hogy az összeset, tehát a tejtermelést is hozzáadva teszik vagy vonják össze egy központszámba. Donc l'ensemble de ces chiffres donc regroupés dans les index serviront d'outils parmi d'autres pour progresser dans son troupeau et faire le tri des futures mères, des futurs taureaux à garder, etc. Ezeket az adatokat a gazda megkapja, a tenyésztő megkapja, a tenyésztő egyesület szakértője, ők kimennek a gazdával, megbeszélik, hogy most hogy értelmezzük, merre menjünk tovább, mi az, ami jó ebből, mi az, ami rossz ebből. Tehát ezek nagyon fontos adatok annak érdekében, hogy tovább tudja, hogy meghatározza azt a gazda, hogy merre tovább, hogyan legyen a tenyésztés, hogyan folytassa a tenyésztést később. Donc ça, c'est ce qui est réalisé sur l'ensemble des élevages au contrôle de performance. Et pour les élevages qui sont adhérents au Airbook, on réalise, nous, Airbook, une autre école de données phénotypique qui est le pointage des génisplènes, qu'on appelle pointage adulte. Alors pourquoi génisplène? Parce que c'est le stade auquel on va se rapprocher le plus possible de la future morphologie adulte de l'animal, et en stade gestante, parce que c'est le stade physiologique dans lequel l'animal sera le plus apte à être sous son meilleur aspect. Et quelle date? Parce que vous avez 8 mois de gestation, c'est oui. En général, on le fait dans les... Ce qui est bien, c'est de le faire dans les 3 mois avant vélage.
Ezen kívül, tehát ez a sok tenyészérték, amit számolnak központilag, ezen kívül maga az Egyesület is egy tenyészértéket még számol, ez pedig a vermesüsző tenyészérték. Minden, ahogy már az elején mondtuk, vermesüszőket lebírálják, az összeset. Nekik azért fontos ez, mert ez már a vermesüsző már ugye a kifejlettkori súlyát, méretét teljesen még nem éri el, de már nagyon megközelíti azt. És ez olyan 3 és 4-5 hónapos, tehát 3-5 hónapos kori vemhességű üszőkről beszélünk, vagy bocsánat, fordítva, tehát az ellés előtt 3 hónap, tehát a vége felé van ez a vemhesség időszak, végén nézik az üszőket, és ebből számítanak egy vemhesüsző tenyészértéket, ami csak az Egyesület néz, és nem központilag megy be az IBOVÁL, ezt az IBOVÁL-t, azt az Állattenyésztési Intézet számolja valamennyi húsmarha fajtára. Míg ez az ISU, ott a végén, amit látunk, azt a Limuzin Egyesület számolja vermesüszőkre. C'est ça. L'idée, c'est de rentrer de la morphologie combinée à une note génétique. Donc pointage plus la note génétique, index synthétique. És ez az ISU, ez egy szintetizált index, mert benne van, tehát itt ez a vermesüsző tenyészérték és annak az elemzése, hozzáteszik ezt a komplexet, ami az előző 4-et is tartalmaz, és ebből jön ki ez az ISU, amit már az Egyesület határoz meg, és a gazdáknak rendelkezésére bocsátja. Oké. Voilà. Na, akkor a külleménybírálat, tehát a testállak. Donc ça fait la transition. Ezt vártuk, igaz? Alors ensuite on va attaquer ce qu'on attendait pendant les déjà. Non mais c'est important de... De hát a bevezetés azért fontos, hogy jobban megértsük. De voir le pourquoi du comment. Meg hogy mit miért csinálunk. La transition, elle est toute faite puisque voilà le pointage adulte qu'on réalise et également qui servent de base de référence pour les pointages sevrage, on va les détailler. Na most ez egyébként, amiről beszél, ez a felnőttkori állatok bírálata, mert ugye most a választáskori bórjúbírálat az egy dolog, az egy másik történet, de itt ugye most az volt a cél, hogy a gazdáknak olyan képzést adjunk, ahol a felnőtt, vagy hát legalábbis a már éven felüli, vagy a 2 éves, vagy felnőtt tehenek, vagy üszők, vagy bikák között azért jobban lásson és jobban tudja kiválasztani azt, amit tovább visz, vagy azt, amit nem akar tovább vinni. Úgyhogy felnőtt állatokat fogunk látni a képeken is, nem választási bórjakat. On va vous présenter les principaux postes, les postes majeurs, on va dire, parce au quotidien, on note plus de postes que ça, mais là on vous a fait un combiné des postes majeurs qui sont importants à évaluer. A testályakról annyit, hogy amit itt bemutat, annál többet néznek, tehát a bírálatkor, a bírálati lapon több testályat pontoznak, és több pont van, de most egy összefoglalót szeretnék nyújtani, a legfontosabb testályakat fogja ismertetni. Az első a hát. Alors les deux premiers qu'on va vous décrire, ce sont estimer la quantité de viande présente sur le dessus de l'animal. Megpróbáljuk, ugye nagyon fontos a vágási paraméterek, és hogy milyen a vágóértéke az állatnak, és ezen belül is az első osztály húsrészek aránya. Azok pedig ugye a hát, tehát a hosszú hátizom az, ami ezt adja, és hát ennek a küllemi oldalát fogjuk most megnézni. Az első ilyen pont az a mar mögötti hátvastagság. Et le premier de ces deux postes. Látszik a nyíl egyébként messziről? Mert tegnap nem nagyon látszott. Jó. Még van rajta nyíl. Est-ce que vous voyez, mais est-ce qu'il faut voir les flashs rouges? Les flèches, non mais ouais, je pense que c'est bien. La flèche rouge, en fait, c'est le repère, c'est les deux omoplates. Donc l'espace qui est entre les deux omoplates. Quand on veut estimer la largeur de dos, on regarde justement juste en arrière des omoplates, c'est-à-dire où sont les deux flèches blanches, et évaluer donc la largeur plus ou moins importante de cet espace-là, qui va estimer la quantité de... Itt a lapockák mögötti részt kell nézni, tehát a lapockákat azért egy kihízott állatnál is azért be tudja az ember magát tájolni, hogy hol van az, meg a mar, és akkor a mögötti 10 centi az, ahol meg kell nézni, hogy az állatnál, majd ezt a gyakorlatban jobban bemutatja, összeesik, vagy ott is olyan széles, mint a lapockákat, maga a csont, a ráma, amit ki tudna adni. Itt ez a tehérje nagyon széles, látszik, tehát nincs egy ilyen beívelés, mint amit esetleg a gyakorlatban látunk, mint tegnap is láttunk olyan tenneket, ami nagyon
nagyon vékony volt ott a lapocka után. Tehát ezt a szélességet nézzük, és nagyon fontos ez a paraméter abban a tekintetben, hogy mennyi lesz a hasznos húsrész majd akár a tehénben, vagy akár annak az ivadékában. Et pourquoi on évalue ce premier poste? C'est parce que là, c'est à cet endroit-là que se concentrent donc des morceaux nobles, des premiers morceaux. Ah, c'est bon, c'est fait, d'accord. Donc on peut... Voilà, donc l'idée, on le verra cet après-midi, mais c'est de regarder en arrière des omoplates, c'est-à-dire à ce niveau-là, pour la première partie des morceaux nobles. Alors, voilà, les deux omoplates, on regarde à ce niveau-là. A kockák elhelyezkedése mögötte nézzük ezt a szélességet. Ez egy jó, ez egy széles állat, tehát itt szinte alig szűkül be a hát, itt pedig nagyon erősen beszűkül, ez egy keskeny hátról beszélünk, ez mindenképpen gyenge pontszámot fog kapni. Mehetünk tovább. Voilà, alors des exemples d'animaux, on va dire à la fois étroits, médians et très bons. Nem tudom, hátulról a pontszámokat látjuk-e? Tehát ez a 3 pontot érő, nagyon összeszűkült hát. Itt a közepes, az átlagos, ez 6 pont, és 9 pont a nagyon széles hátú. De mégis a lényeg, egyrészt azt nem mondtuk, hogy 1 és 10 között van a skála pontozásnál, 1 és 10-et megkérdezték, 1 és 10-et sose adnak. Azt mondták, hogy nagyon ritkán, adnak, de ritkán, és az a jobb, hogyha nincsenek ilyen nagyon szélsőséges állatok. De majd ezt a részleteket elmondjuk ott, illetve azt mindig elmondják, hogy maga a pontszám az nem az a legfontosabb. Fontos az, hogy az arányokat érzékeltessük a pontszámokkal. Alors après, le poste épaisseur du dessus. Ez a hát vastagsága. Eddig volt a szélessége, most a vastagságát nézzük. Ami nem egyszerű, mert nincsenek röntgen szemek. Qui est le poste donc par excellence d'évaluation des morceaux, on va dire les plus nobles, puisque c'est à cet endroit-là que à la fois l'éleveur, parce qu'il va vendre, va faire son revenu. C'est les morceaux les plus prisés par le boucher, puisque derrière, sur une carcasse, plus il aura de ces morceaux nobles, mieux il la valorisera, donc mieux l'éleveur également, le producteur, s'y retrouvera. Donc c'est la quantité de viande qui se situe en amont de la pointe de la hanche et en revenant vers le milieu du dos. A külső csípőszöglettől, tehát hátulról előre ment, most mutassa, ott a csípő fölött, nézzük meg, hogy a hát vonalában milyen vastag az izom. Ezt igazából akkor tudjuk megnézni, hogyha meg is foghatjuk az állatot. Ja, ez persze, hogyha legelőn ugye kell ezt nézni és nem tudjuk megfogni, vagy hát legalábbis a gyakorlott szem már jobban észreveszi, de azért nem egyszerű. Inkább azt tudjuk észrevenni a szélsőséges eseteket, ha nagyon vékony, vagy ha nagyon vastag. A pontos értéket azért nem egyszerű megnézni, nagyon gyakorlat szem kell hozzá, vagy meg kell fognunk, ha meg tudjuk fogni. A lényeg még egyszer, tehát ez azért fontos, mert a hátszín, vagy hát maga a háton az izmoltság az első osztályú húsrészeket határozza meg, és ugye a szélesség és a vastagság ennek a két paraméter. Donc c'est à ce niveau-là que ça va traduire donc la quantité de plus ou moins importante de filets, faux filets qu'on trouvera en carcasse. Donc représenté sur le squelette, voilà, sur l'animal vivant, donc c'est estimé l'épaisseur ott, ahol most mutatja, ott kell nézni, ezen a ponton a vastagságot, és hát ugye ott van a représenté sur le squelette, vous voyez ce que je disais, en amont de la pointe de la hanche qui se situe ici, et en revenant vers le milieu du dos, voilà, avec un dos très épais sera marqué à l'œil par une gouttière sur le milieu du dos, très prononcée. Azt például úgy tudjuk megállapítani, hogy vastag és izmolt a háta az állatnak, hogy középen van egy gödör. Ahol megáll a víz, ha esik az eső, és az biztos, hogy izmolt lesz az állat. Ahol amiről meg lefolyik az eső, mert ilyen tornyos, az biztos, hogy nem jó, nem gyenge. De az inkább Hóistennek a jelent. Là on est un petit peu en dessous sur un très bonne épaisseur de muscle. Itt egy nagyon vastag, ott egy közepes, ott is látszik az a beívelés, tehát az a vájú. Contrairement à un dos très curé, on va dire. És itt meg a nagyon vékony hát.
et un dessus fuyant où là on voit Tehát ott még qu'on be is n'a pas du esik tout d'épaisseur de muscle. be is esik nem kidomborodik, hanem inkább esik a izom. És akkor az a 3 pontot érő, az átlagos a 6, és a nagyon izmolt a 9. Il y a un creux devant la hanche qu'on ne retrouve pas ici. És ugye ott egy gödör is van a csípőszöglet után, ilyen lesüllyed. Oké. Voilà pour Marmagasság, ami azért de la partie développement musculaire. Maintenant, sokkal könnyebb megállapítani, mint mondjuk a hátvastagságot. pour ce qui est le format d'animal, qui est donc on décrivait tout à l'heure dans le développement squelettique, on va décrire en premier la hauteur au garrot, le développement de l'animal, donc qui, comme son nom l'indique, s'estime en regardant l'animal à ce niveau-là. A vázát, a rámát, a csontvázat ugye úgy tudjuk értékelni, egyik ilyen pontos értékelés a marmagasság mérés, amit lehet akár centire is lemérni, de hát ők ezt pontozással teszik, és nagyon fontos az, hogy egy szinten legyünk az által, amikor nézzük, ne gödörből nézzük, ne föntről nézzük, hanem ugyanazon a magasságon legyünk. Alors la taille, elle fait partie du description du squelette, mais dans le squelettique, c'est pas forcément le poste, c'est un poste important, mais ce qui compte le plus, c'est bon, tu peux enchaîner. Ce sont les... Ah oui, alors. Akkor itt megint a pontokban ez hogy nyilvánul meg, most ezt így nehéz persze érzékelni, mert egyedül van az állat, nincs mellette egy másik, hogy lássuk, hogy kicsi vagy nagy, mert egy kicsi állat egy képen egyedül, az nem biztos, hogy szemetszúróan látszik, hogy kicsi, de hát higgyük el, hogy ez egy kicsi állat volt. A 3-as pontú jobbra a közepes marmagasságban, és akkor a nagyon magas állat. Itt alul ez 9 pontot ér. Ça reste des photos, mais ce qui est important pour évaluer la taille, c'est déjà d'être sur le même plan au niveau du sol, au même niveau que l'animal pour l'évaluer. És újra elmondta azt, hogy jó az, hogy ha legelőn vagyunk, akkor sík területen bíráljuk ezt, illetve hogyha meg istállóban vagyunk, akkor menjünk be az állathoz, mert hogyha föntről nézzük, akkor nagyobb tudunk tévedni. Vagy lentről. Voilà, ce que je disais, ce qui est important dans le développement squelettique. Másik dolog, tehát volt a marmagasság, de ennél fontosabb. Plus que la taille, ce sont les longueurs. Et A hosszúsági paraméterek. En premier lieu, la longueur de dessus, qui s'évalue en regardant la longueur a lapockától egész a külső csípőszögletig terjed. De nem tudom, mennyire látszik hátulról. De la pointe d'épaule jusqu'à la pointe de la hanche. Én innen se látom, nem ám. Tehát ez a törzshossz még egyszer lapockától egész a külső csípőszögletig. Profil, c'est ça. C'est-à-dire qu'on a pris la hauteur au garrot. Föntről, oldalról nézve. De la pointe d'épaule et on s'arrête même a vállizsgärtől à la pointe de la hanche. Egészen a külső csípőszögletig. Pourquoi elle est importante la longueur? Miért fontos a hosszúság, a törzshossz? Parce que pour faire le lien avec ce qu'on a dit juste avant, plus on aura de longueur ici, plus on aura de support pour accrocher des morceaux de viande, et notamment les morceaux de viande noble. A hát izmoltsága, hogy milyen hosszú a hát, milyen vastag, milyen széles, és a harmadik fontos paraméter, hogy hosszú is legyen az a hát, akkor biztos, hogy a vágási kihozatalnál, illetve a vágó értéknél egy jó értéket fogunk kapni, és ezért fontos, hogy hosszú legyen az állat. Et donc ce poste de longueur va jouer énormément dans le poids final de l'animal, donc le poids carcasse forcément. Voilà, vu sur une photo. Ugyanígy fotón a törzshossz két fehér nyíl, d'épaule, pardon, à la pointe de la hanche. Amit nézni kell, a távolságot. C'est bon, Nico. Mehetünk tovább. Et la deuxième longueur qu'on va noter et qui est très ah oui. Még mindig itt a pontozásnál des animaux différents avec voyez, un animal court, forcément l'espace entre les deux flèches est beaucoup moins important que sur un animal. Talán azért látszik a két szélsőség, a rövid és a hosszú hát. Mindig az állat magasságának arányában jobban látjuk és élőben, jobban szemet szúr. La deuxième poste de squelette en longueur, c'est la longueur du bassin qui, elle, s'estime en regardant la pointe de la hanche jusqu'à la pointe de fesse. A medence hossz is, ugye ott is még vannak első osztályú részek a combnál, illetve az ellés lefogása, az ellés képessége erősen függ attól, hogy milyen hosszú és milyen a dőlésszöge a medencének. A hosszú medencéjük szeretik, ugye azt keresik és arra szelektálnak. Et là, ce qui est important, itt is a két nyíl, fehér nyíl mutatja, amit nézünk, külső csípőszöglet és a tompor. Pointe de hanche, pointe de fesse.
Et ce qui est important, c'est d'avoir un bassin bien orienté, c'est-à-dire ni trop basculé, ni trop à l'inverse. Lehetőség szerint egyenes legyen a medence, ne legyen se lejtő, se csapott, se tornyos. Ni trop Mindegyiket büntetjük. renversé. Hogy legalábbis pontban. Donc une bonne orientation de bassin, c'est-à-dire entre la pointe de la hanche et la pointe des fesses, puisque un bassin long va avoir plusieurs fonctions. Il va déjà être gage de facilité de vélage. Ah, c'est tout. D'accord. Ok. Et surtout de bons supports là aussi pour accrocher la viande en issue finale, et notamment le run steak qui va s'accrocher ici. Tehát újra elmondta azt, amit már kicsit megelőzve én is elmondtam nektek, hogy ez a testály is értékes húsrészeket takar, nem csak azért, mert az ellés szempontjából fontos az egyenes medence és a hosszú medence, hanem a hús miatt is, hogyha egy ilyen medencével rendelkezik az állat, arra biztos, hogy sok húst tudunk pakolni. Jó esetben. És akkor megint a pontokban ez egy rövid medence, egy hosszú és egy közepes a 6 ponttal a középen. Rövid, és csapott is egyébként látszik, hogy csapott. Celui-ci bien orienté. És aztán a hosszú csípő. Főleg a tenyésztői típusnál nagyon látszanak ezek ott kimondottan. Nagyon hosszú medencével rendelkeznek azok az állatok. Oui. Alors, maintenant, un autre Melkas mélység. Très important, la profondeur de poitrine qui s'évalue en regardant la distance entre la ligne dorsale. Melkas mélység ott a két pont között, tehát a mar és a has alja, illetve a melkas alja közötti távolság. Donc ce poste-là, il est important parce qu'il traduit la rusticité de l'animal, sa capacité à ingérer des fourrages grossiers, à les valoriser, et également sa capacité pulmonaire. Az állatnak a tömegtakarmány vagy takarmányhasznosító képességét utal, illetve a keringési rendszere mennyire fejlett, mekkora, tehát egy nagy mellkas, egy mély mellkas, az biztos, hogy nagy tüdővel rendelkezik, az állat a keringése annak nagy valószínűséggel rendben van. Vágóérték szempontjából viszont ez nem értékelhető tulajdonság, tehát a hentes ez biztos nem nézegeti, viszont mi tenyésztők fontos, hogy nézzük, egyáltalán nem mindegy, hogy az állatnak a hosszú hasznos élettartamában milyen a mellkas mélysége. C'est ce qui illustre tartalma szempontjából. La première tableau ou deuxième qu'on regardait tout à l'heure, et du fait que la race limousine peut s'adapter sous différents climats, différentes latitudes, c'est ça. C'est que plus l'animal est profond, plus il va être rustique, donc plus il a de chances de s'adapter dans. Az alkalmazkodó képesség is egyébként ebből fakad, hogyha az állat egy mély állat, tehát a mellkas mélysége kellően mély, akkor jobban tud alkalmazkodni a gyengébb legelőkhöz is, a gyengébb körülményekhez, mint egy fölhúzott mellkassal rendelkező állat. Itt vannak a szélsőségek, illetve a közepes pont a középen, a nagyon fölhúzott mellkas, illetve a mély mellkas 9 ponttal. Là, différents exemples. A könyökhöz nézik, az a kiinduló pont, az állat könyöke, ott mutatja ezt a pontot, és ha olyan magasan van, akkor az egy felhúzott mellkast jelent, ha alá nyúlik egy 5 centivel mondjuk, akkor az egy közepes értéket jelent, és hogyha egy 10 vagy annál is nagyobb értékkel alá nyúlik a kökönyök, az 9 pont. Le repère avec le coude, voilà, le coude ici, plus la ligne ventrale descend en dessous du coude, plus la note est importante. Tehát itt a pontozásban minél nagyobb a pontszám, annál mélyebb az állat. Et la même chose sur l'arrière de l'animal maintenant qu'il a. Ugyanígy a mellkas mélységnek a hátulsó testtájon lévő megfelelője az a has mélység, has magasság. La profondeur abdominale ou au tracé. A fartól le a hasig húzott nyíl. Itt az lenne a lényeg, hogy egy ilyen egy téglalap legyen téglalap alapú legyen az állatnak voilà, ce qu'on recherche, les animaux le plus régulier entre la profondeur de poitrine et la profondeur abdominale. Szerintem ez hátulról ez a nyíl nem látszik, de nem látszik hátulról, és akkor jó. Az lenne a fontos, hogy nagyjából párhuzamos legyen a hátvonal, illetve a mellkas és a hasalja, az ne, tehát a has ne legyen följebb vagy lejjebb, mint a. És akkor talán jobban látszanak a különbségek, ahol egy
egy rövid, egy felhúzott has, közepes és egy mély állat. Oké. C'est bon. Alors maintenant on va passer au quartier arrière d'animal. Aztán a comb kerekség, hogy mennyire izmolt a comb, azt is kifejezzük egy ponttal és nézzük. Donc là c'est un des postes, on va dire, les plus visuellement appréciables. Ezt is úgy gondolom nagyon könnyű belőni, tehát azért ebben nem szoktunk nagyon tévedni, meg a marmagasságnál ugyanúgy, hogy ez most kerek, lapos, vagy egyenes, vagy esetleg homorú a comb, de azért ilyen limuzinban nincs szerintem. Donc on va regarder l'animal de profil et évaluer donc le galbe de la cuisse qui est plus ou moins prononcé, voire pas du tout sur les premiers schémas qu'on a vus. Donc estimer donc le galbe de la cuisse qui part de la pointe de fesse jusqu'à son attache là sur le haut du jarret. Tehát a csánkig nézzük a far tetejétől, tehát a far búbtól egész a csánkig az ívet, az a jó, ez minél íveltebb. Qui va servir à estimer pareil, la carcasse, les quantités de viande présentes sur. Miért jó ez? Hát azért, mert ugye a minél több izom van az áton, annál kerekebb lesz, és minél kevesebb az izom, annál laposabb a comb. Itt láthatók a pontokban, ez hogy nyilvánul meg egy lapos comb, egy viszonylag kerek comb, és egy nagyon kikerekedett comb a 9 ponttal. Voilà les différents types d'animaux qu'on peut trouver avec une cuisse très plate, médiante et vraiment très prononcée dans le galbe avec beaucoup de viande dans l'arrière. Alors, maintenant, itt a far szélességekről fogunk most beszélni, ugye ezt hátulról nézzük. Ce qu'on regarde, on va dire, nous, en premier sur un animal à chaque fois, ou un des premiers postes en tout cas, c'est les largeurs de bassin. Mi legalábbis itt a kollégákkal első között nézzük ezt a tulajdonságot, vagy ezeket a tulajdonságokat, hátulról a farát az állatoknak, tehát ott kezdjük általában a bírálatot is, hiszen ha ott gyenge az állat, akkor már az onnantól kezdve nagyon jó, abból nem fog kisülni. Ha ott széles, akkor valószínű, hogy egy jó állattal állunk szembe, vagy éppen háttal. Donc la largeur de bassin qui se décrit en 3 postes, et on va les décrire les uns après les autres. És akkor 3 farszélességet nézzünk, far 1, far 2, far 3. Donc le premier de ces 3 postes, c'est la largeur aux hanches. A legtávolabbi, tőlük legtávolabbi, a háta mögött állunk az állatnak, az az egyes, vagy az egyes farszélesség, a két külső csípőszöglet közötti távolság. Hát itt még én sem nagyon látom ezt a fehér nyilat, de talán... Donc on estime en regardant bien most sur le mutat, côté de chaque pointe de la hanche. Itt a két külső csípőszöglet. Egy húsmarhánál, meg egy limuzinnál az jó kihízott, akkor nem nagyon látszik itt semmi. Egy postennél ugye ez kidudorodik, tehát ezt nagyon könnyű észrevenni. Donc on regarde à ce niveau-là. Et l'erreur à pas commettre, c'est ça, c'est de pas regarder, comme on disait hier, sur le dessus, au niveau des îlets, parce que des fois il y a des animaux avec des îlets un peu prononcés qui ont 2 petites boules là de chaque côté en haut et qui correspondent en rien au squelette du bassin. Le bassin, on regarde bien sur le côté. Megtéveszthető az ember, hogyha nagyon jól izmolt állattal, egy állatról van szó, akkor előfordulhat, hogy itt azért dudorok vannak az izmok miatt, és itt is van egy dudor, meg itt is van egy dudor, és ne a közötti két távolságot nézzük, hanem a csont, ahol ízesül, tehát a külső csípőszögletre koncentrálunk, hogy egy kicsit lejjebb van, tehát ne tévessze meg minket a két dudor, mert akkor esetleg, hogyha nagyon szigorúak vagyunk, oda kisebb pontot fogunk adni, pedig hát az állatnak nagyobb a farszélessége. De hát itt a képeken azért azt hiszem elég egyértelmű, mindenki számára a különbség a szűk far és a széles far között. Voilà, toujours pareil, les trois cas avec animaux serrés, moyens ou très bons. Le deuxième poste qui va décrire le bassin, c'est la largeur au trochanter. Donc on va regarder de la même manière qu'au niveau des hanches ici, sur le côté. En étant derrière l'animal, on regarde bien les largeurs en prenant sur le côté de l'animal, les trochanters se situent. Ez a kettes farszélesség, ahogy jövünk hátrafelé, és itt az a fontos, hogy lehetőség szerint ne szűküljön hátrafelé az állat. Hasonló széles legyen a kettesnél is, mint az egyesnél. Ce qu'on cherche, voilà, c'est un animal. Itt ezen a ponton nézzük, voilà, les hanches ont été devant, là, ez hátrébb van, au même niveau, mais plus sur l'arrière de l'animal, à ce niveau-là. Et ce qu'on recherche, l'optimal en fait,
on cherche à avoir des animaux le plus réguliers possible dans leur bassin. Lehetőség szerint egyenes legyen, tehát a pontok, az a jó csípő, ami magas pontokat kap mind a 3 helyen, tehát mondjuk 7-es, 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 és nem az, hogy széles az első, de aztán utána mind a töltség szűkül be. Voilà, plutôt qu'un bassin élevé, c'est ce que tu expliques. Voilà. Puisque cette régularité, eh bien, justement, elle va permettre justement d'avoir un support suffisamment carré pour faire un support d'accroche des morceaux nobles. Et on y revient, notamment le ramsteak qui va se situer à ce niveau-là. Az ellés lefolyása miatt is, meg a húsrészek miatt is fontos az, hogy az állatnak a csípője széles legyen. Si on a un bassin plus enlevé comme celui-ci, c'est-à-dire beaucoup plus serré au trochanter que dans ses hanches, on pourra en issue finale peut-être mettre du fond de cuisse, mais en aucun cas beaucoup moins de morceaux nobles. Le fond de cuisse, on aura de la viande, mais beaucoup moins prisé que le morceau qu'on peut accrocher en haut. És ugye hiába van mondjuk ennek az átnak egy jó combja, meg egy egész jó hosszú és kerek combja, ha itt ez a benyomódás megvan, akkor ezeken a részeken, ahol itt vannak a jobb húsrészek, meg itt, ezek első osztályok, ezek másodosztályú húsrészek, akkor az a vágóértékben csökkenti az állat értékét, tehát fontos az, hogy ez jó legyen. Fontosabb, mint a combnál, hogyha ilyen helyzet van, mint az állatnál. És akkor a 3-as falszélesség az ülőgumók közötti távolság, a leghátul. C'est là la position, ouverture entre les deux pointes de fesses, dans un autre jargon, qui est l'ouverture, se situe de chaque côté de la queue à ce niveau-là. Itt mutatja a 2 pontot, amit megint csak húsmarhánál nem igen tudunk csontként definiálni, vagy hát nem látszódik, jobb esetben, persze előfordulhat, de jobb nem látszódik. De tudjuk, hogy ott a legvégső pontnál kell nézni az ülőgumók, amelyre vannak, ott kell nézni ezt a távolságot. Et là, pareil, c'est la 3e largeur du bassin qui fait ou pas l'harmonie du bassin, si elle est correctement Itt is az a széles par rapport aux 2 autres postes du bassin. Ez a comb szélesség, az pedig a comb fele, tehát megfelezzük a combot képzeletben, húzunk egy vízszintes vonalat, és akkor megnézzük, hogy ott mennyire széles, és azt pontozzuk. Itt vannak a hibák, a töltsér alakú, a négyzet alakú, illetve a piramis alakú. Donc là, vous avez compris que tant qu'on est derrière l'animal, qu'on a noté le bassin, on note également la viande présente sur l'arête de l'animal, en notant la largeur de culotte, qu'on regarde à mi-cuisse, c'est-à-dire au niveau où est la flèche, c'est-à-dire ni trop bas, ni trop haut. Nagyon fontos, hogy a középszinten nézzük, ha túl lent vagy túl föl nézzük, akkor magunkat csapjuk be. Az nem jó. Et là aussi, on peut voir les différents profils. És aztán itt Différents profils qui peuvent exister, avec bien sûr l'optimal recherché, c'est plus ce schéma-là. Ez az ideális, amit most mutat, és hát ehhez képest persze megnézzük, hogy on retrouve des régularités mit mutat, és a pontokban is ezt plutôt recherché dans les animaux à mettre en avant. Vous voyez, on a la largeur trochanter, la largeur de culotte se prend juste en dessous, à mi-cuisse. Et pour décrire, bien sûr, après l'arrondi, la quantité de viande présente dans la culotte. Önmagában megint csak nem jelent sokat, ez azzal egy többi pontszámmal együtt fontos, hogy széles legyen a far, az íve a combnak az nagy legyen, és széles legyen hátul. Vannak a pontokban, ez egy keskeny comb, egy közepes és egy széles comb. Là on voit une cuisse plate et surtout fendue, pas trop garnie à l'intérieur, de façon un peu plus garnie et surtout une très bonne. Voilà, vous voyez qu'on a la même largeur au trochanter qu'en largeur de cuisse et surtout bien garnie également à l'intérieur. Hát a szélesség azért elég szembetűnő, de azért ennek következménye az, hogy itt belül a comb sokkal inkább kitelt, itt a 3-asnál látszik, hogy teljesen kitelt a comb, lent is, fönt is, míg itt keskenyebb is és sokkal kevesebb izomot tartalmaz. Alors, maintenant, les aplomb, les notes d'aptitude fonctionnelle avec une notation des aplombs avant et des aplombs arrière. A lábak, a funkcionális tulajdonságok közé tartoznak ki a lábállás, elülső, hátulsó lábállás.
Un animal peut être très bon en morphologie, s'il a de mauvais aplombs qui feront qu'il ne pourra pas avoir de longévité, l'animal du coup a plus d'intérêt. Donc c'est pour ça que c'est important de combiner une bonne morphologie sur des aplombs irréprochables. Tenyésztésben sok országban, vagy sok fajtánál sokáig nem foglalkoztak ezt nem mondtad, most én bevezetésként mondom, a lábalakulással, és bizony nagyon komoly problémák alakultak ki, de hát egy húsmarhánál, amelyik ugye nagyon sokat megy, kint van a legelő, tehát a lába nagyon fontos, hogy jó legyen. Itt ez alapvető kell, hogy legyen. Hiába van egy gyönyörű, izmolt állatunk, hogyha nem jók a lábai, akkor az biztos, hogy sokáig nem fog tudni élni, és nem fog tudni nekünk hasznot hozni. Ezért a lábakat nagyon szigorúan nézzük, és a pontozásnál is fontos, hogy ezeket figyeljük és objektíven pontozzuk. Et alors la notation de l'aplan, eh bien, c'est un combiné en fait d'une vision de l'animal à la fois de face et de profil. Előről nézzük, tehát szemből nézzük, és oldalról is. À savoir que de face, on recherche, pour avoir une note vraiment très bonne d'aplomb, Szemből az a jó, les animaux avec les deux membres le plus parallèles possible egyenesek, párhuzamosak a lábak. dans la pose au sol. Et de profil, pareil, si vous tracez Oldalról un pedig, ha pointillé, merőleges. une perpendiculaire, une ligne imaginaire perpendiculaire au sol, et vous voyez que là on a un aplan parfait, Ferdén áll, az nem jó. puisque les charges de poids de l'animal sont très bien réparties sur un aplan qui est rectiligne. Dans ce cas-là, déjà, c'est ce qu'on appelle un animal, non, on peut voir là, ou là, un animal long jointé, c'est-à-dire qui n'a pas une pose perpendiculaire du pâturon sur le sol. Pareil pour les aplomb de face, le parallélisme entre les deux membres. A hibák azt hiszem mindenki észleli, hogy kifelé csámpázik, befelé csámpázik, nem párhuzamos a láb szemből, illetve ha oldalról nézzük, akkor tehát egyenesen kéne állnia, és hogyha előrelép, vagy hogyha túlságosan puha a csőd, akkor megint csak nem lesz hosszú életű az állat, valószínűleg a lába az tönkre megy, meg itt is a súly eloszlása nem olyan, ahol itt is látszik, hogy nem teljesen merőleges a láb, az nem tesz jót az izületeknek, tönkre megy az izülete, és aztán az állatot 1-2 év után ki kell selejtezni. Nem egyszerű ezt a legelőn, amikor nagy fűbe van az állat egyébként nézni, tehát itt egy gyakorlatnak kell lenni, ezért jobb, hogyha vagy betonon, vagy olyan helyen, ahol kicsi a fű, nézzük. C'est difficile d'apprécier ça dans l'air quand l'animal est dans une grande mer. C'est plutôt mieux. Dans l'air, pas trop comme ça, voilà, ça va après. C'est difficile à évaluer, mais encore une fois, c'est voilà, nehéz, nekünk főleg sokat bírálnak a legelőn. Nem egyszerű, de inkább addig kell járni legelőbb, olyan helyre érnek, ahol meglátom és látható. Egyébként is, hogyha hibás az állat lába, akkor a járásáról meg lehet, hamar észre lehet venni, hogy ott gond van. De kell venni a türelmet hozzá, és meg kell nézni, mert fontos. C'est important pour la fonction de reproduction et d'alimentation, puisque un animal est amené à se déplacer beaucoup pour s'alimenter et s'abreuver. Donc s'il n'y a pas de qualité d'aplomb, il n'y aura pas de longévité. Egyrészt, hogyha rossz a lába, akár egy bikánál, akkor nem tud ugye termékenyíteni, vagy a tehénnél meg hát nem tud rendesen legelni, és hát az előbb-utóbb tönkre megy az állat. Donc là, photo à l'appui de défaut. Hibák, a lábhibák. Ou cagneux pour celle au milieu, ou fanard. Franciás állás lesz, franciák ezt nem mondjuk, tehát csámpás, kifelé, befelé csámpázik. Meg a francia salátában sem beszél, akkor tudsz csámpáról beszélni. A francia kulcsra. Na jó, menjünk tovább, C'est pareil chez nous. Donc la même chose pour les aplomb arrière, à la fois en regardant de face, de profil avec une crosse du jarret, ni trop marqué ni trop noyé. A hátsó lábaknál ugyanígy nézzük oldalról, ugyanígy nézzük hátulról, és azok a hibák itt is ugyanazokat a pontokkal büntetjük, vagy éppen fölpontozzuk, hogyha jó. Comme pour les appelants avant, des exemples de photos d'animaux
marqué avec des gros défauts. Kardos állás, meredek csánk, nyitott csánk, ugye egyik se jó, puha csőd, egyik se jó, ezeket a hibákat látjuk a képeken. Vacsos állás, stb. Donc là, ce qui est bien, c'est de pouvoir voir l'animal à la fois, dans un premier temps, jeter un œil à l'arrêt, et souvent, pour confirmer notre appréciation, le faire marcher. Ehhez azért fontos az, hogy mozgás közben is lássuk az állatot, és megáll, amikor megáll, akkor is nézzük meg. Nem elég az, hogy csak mozgás közben, és az se elég, hogy csak állásban lássuk az állatot, vagy bíráljuk az állatot. Comme les appelants avant, un animal qui va être sélectionné génétiquement pour avoir des gros potentiels de croissance. Après, c'est toute une combinaison à avoir. Fort potentiel de croissance, donc gain de poids rapide. Si les aplombs sont pas solides, il ne tiendra pas. Donc, voilà, ez a bikáknál is előjöhet gyakran a saját teljesítmény vizsgálat alatt, egy túl intenzív takarmányozásnál hirtelen nőnek meg a csontok, tehát hirtelen nő az állat, és nő a csont, az ízület nem tud úgy ízesülni, nem tud úgy kifejlődni, és furcsa lesz az állat mozgás, vagy a lába tönkre megy egyébként, hogyha ezzel nem figyelünk oda. Tehát ezért nem csak a teheneknél, üszöknél, hanem bikáknál, növendékbikáknál, tenyészbika jelölteknél különösen figyeljük erre oda. Egyébként közben lábhibákat láthatunk a képen is. Itt pedig a la grosseur des canons, csontvastagság, csontfinomság. Poste majeur qui va permettre d'estimer deux choses, mais notamment en issue finale, le rendement carcasse. A csontfinomság nagyon erősen meghatározza a vágási kihozatalt. Minél vastagabb csontú az állat, annál rosszabb lesz a vágási kihozatra, hasznos részekre gondoljunk elsősorban, tehát a csont aránya annál nagyobb lesz, és a húsrészek aránya annál kisebb. Ce qu'on recherche dans la race limousine, et c'est ce qui fait sa force aussi, c'est à la fois la facilité de naissance des veaux et qui découle aussi de la grosseur de canon, la grosseur d'ossature en fait des animaux. Ce qu'on recherche, c'est avoir suffisamment de finesse pour à la fois avoir des petites naissances et derrière en issue finale avoir le moins de déchets possible et un rendement de carcasse optimal. Tehát a vágási kihozatalnál és a vágóértéknél nagyon fontos ez a tulajdonság, illetve a könyvellésnél is. És hát a limuzin, hál' Isten, ilyen szempontból előnyös fajta, mert könyvellő és a vágási kihozatal, illetve a hasznos húsrészek arányát tekintve is jó eredményeket produkál. Mert vékony a csontja. Et donc on l'évalue où se situe la flèche, c'est-à-dire entre le pied de l'animal et le lábszárat nézzük, ezt a lábszárakat nézzük, az előső lábakat rendszerint, és nagyon vastagot. On verra cet après-midi. Là par contre, plus le canon est gros, plus la note est forte. Tehát itt vigyázzunk a pontozásnál, itt is úgy van, minél nagyobb, minél vastagabb a csont, annál nagyobb pontszámot adunk, de itt akkor ezek szerint ugye nem a legnagyobb pontszámú a legjobb, hanem a közepes. Tehát a 8-as az nagyon nem jó pont, a 4-es az már jobb, tehát jobb, inkább egy picit vékonyabb legyen az állatunk, mint vastagabb csontú. És az utolsó, az a legmegfoghatatlanabb, az a fajta jelleg. Voilà, et donc ça c'est plus l'aspect subjectif, mais qui est important quand même, les qualités de race qui identifient la race limousine, avec une robe, on va dire ni trop foncée ni trop claire, froment roux, froment vif. Egyik ilyen, tehát a fajta jelleg ilyenek, hogy a szín árnyalat, illetve hogy a színezete az állatnak, ugye a szem körül, a szutya körül, a combokon, belül a has alján, hogy világosabb színű legyen az állat, ha ez nem eléggé markáns, akkor az egy hibának tekinthető, a túl sötét, a túl világos, az se jó, tehát ezek elég szubjektív elemek, de ezt is nézik, ezt hívják fajta jellegnek. Au-delà de la couleur de la robe, c'est les auréoles bien marquées, notamment most mutatja ezt a szutya körüli világos et le tour des yeux. Részt, illetve az okuláré, hogy hívjuk a szem körül világos szín. Mindenféle foltoktól mentes kell legyen az állat, tehát ami foltos, azt kizárják a tenyésztést, a törzskönyvezésből.
les tâches, on les élimine si Oui, alors après, voilà, ça c'est le standard de race qui fait qu'on certifie un animal ou pas dans le livre généalogique. És hát a törzskönyvezésnél ugye ezt a fajta jelleget is figyelembe veszik, ez alapján bizony zárnak ki nem kevés állatot. A pigmentáció a szutyakon az is kizáró ok, és előfordul azért ott is. Pour le standard pur sang. Legalábbis a tiszta vérű, az A-törzskönyv tiszta vérű szekciójában nem vehető fel olyan állat, ami ezekkel a hibákkal, idézőjelben hibákkal rendelkezik. C'est bon. La torture est terminée. Akkor a nehezén túl vagyunk, azt mondja Nikolá. És akkor egy levezetés következik a nagyon sok számmal és adattal, de arról csak keveset fog beszélni, hogyha kinyitunk egy katalógust, egy Wika katalógust, akkor milyen adatokat látunk, hogy erről 2-3 szót fogok beszélni. Je trouve l'assemblée très concentrée. Úgy gondolom, hogy még talán annyi idő, vagy annyira tudnak figyelni, hogy ezt is megemésztik. Úgy látom, hogy még annyira végkifejlett még nincs a fáradtságban, tehát még egy kicsit tudunk fokozni azon, hogy még fáradtabbak legyenek, tehát néhány adat és néhány megjegyzés. Voilà, donc là on vous a aussi amené une photo de page catalogue. Így néz ki egy katalógus, Wika katalógus. De l'ensemble des veaux qui sortent de la station qui vous a été décrite tout à l'heure et des contrôles qu'ils y ont subis. A Lánóban, amikor a KST végeznek a Wikák, és csinálunk egy katalógust, összeállítunk, akkor ezekkel az adatokkal jelentetjük meg. Fotó és egy csomó információ. Voilà, donc sur chaque veau qui sort, vous avez toutes ces informations. Alors la photo, en premier lieu, ça c'est une chose, c'est pour illustrer plus qu'autre chose. Parce que sur une photo, c'est quand même pas évident de voir. Fontos a fotó, tehát azért mindenféle adatokat ide teszünk, de nincs mellette kép, ezért nem tudjuk úgy elképzelni, tehát ezt tanácsként is mondja, meg mondom én is, hogy a katalógusokat ha készítünk itt, és az Egyesület készít, fotó legyen. Lehetőleg persze jó fotó, más sem mindenféle. Mais surtout dans tout l'aspect technique qui figure sur la partie gauche et en dessous de la photo. Donc vous avez l'identification de megvan az állatnak az azonosító száma, avec son tag station, parmi ses contemporains. A kettes az a KSTV-ben is van egy külön azonosítója, meg van a NR azonosítója. Le bâtiment et le numéro de case dans lequel il se trouve. N2 F8, az azt jelenti, hogy az F8-as boxban volt, és ott a 2-es számú állat. Son identifiant Ott chiffre, a NR száma, date de naissance születési dátuma et le naisseur. és a tenyésztője. Voilà. Az a 23-as az a megyekód, mindig odaadják a franciák, hogy melyik megye, olyan kódját. Après, donc toute la partie généalogie. Utána az ősök, tehát az anya, apa, apai nagyszülők, anyai nagyszülők. Le père et le pédigré côté père. La mère, avec les index quand ils sont connus pour le père. És aztán les index côté mère. Az anyai és apai indexek, tenyészértékek, amennyiben ismert, azt is oda teszik mellé. Anya és apa tenyészértékei. Et là, vous voyez qu'on retrouve, en lisant toutes les lignes, toutes les données qu'on a commentées au début. Amiket az elején itt néztük, hogy milyen indexeket, tenyészértékeket számolnak, azokkal találkozunk itt. Avec l'index génétique, Ott az la note morphologique issue du pointage Génisplen. A 96-os pont az a vermesüsző korában a pontszám, az a morfo, ugye a tehénre vonatkozik. És ott van az issue érték, az a legkomplexebb, amit az Egyesület az összes tenyészértékből számol, az a 95-ös. Et après, donc, là, sur la partie basse, aztán alul az első kockában találhatók a üzemben, vagy a farmban, vagy a tenyészetben felvett adatok, tehát születéskori súly, 120 napos kori súly, 210 napos kori súly, súlygyarapodása 120 napos életkorig, a születéskor mért, vagyis hát a 48 kg hány napos korában volt, tehát 6 napos korában, egy hét áll rendelkezésre, hogy megmérjék, tehát 6 napos korában, és ennyi. És akkor et après, la partie génomique, la partie résultat de station. Donc ça, c'est ses performances réalisées en station, traduites sous forme d'index, toujours le même. La croissance, le muscle, le squelette. Ugyanígy a tenyészértékek, amikről beszéltünk az előbb, l'ouverture pelvienne qui választási, izmoltsági tenyészérték, ráma tenyészérték, komplex tenyészérték, és van a medence, belső medence átmérő tenyészérték.
Kuvertünk pedig az OP. Qui est une mesure. Voilà. Ezt mérik, tehát ezt nem nézik, hanem mérik konkrétan, tehát az állatnál mérik, és akkor... Qui est une mesure réalisée uniquement voilà, en station. Ez csak az STD és bikáknál néznek belső medence átmérőt, de egy nagyon fontos tulajdonság arra vonatkozóan, milyen lesz az állat, mit fog örök, mert azt valószínűleg örökíti nagy valószínűséggel, hogy a könyvelés, az elés lefolyása, az erősen meghatározott. Ez erősen meghatározza azt. Les postes correspondant aux qualités maternelles évaluées en génomie et les 3 points forts génomiques de chaque veau qui peuvent être différents selon le profil du veau. Itt a végén, ezek pedig az anyai tulajdonságok genomikai pontszámai. Könnyű ellés, ellés lefolyása és a tejtermelés. A könnyű ellés, ez az FM, ezt sokszor eltévesztjük, ez azt jelenti, hogy mekkora a bórjú, tehát a születési súly alapján számolják. Az aptitude village, tehát az AV, az az ellés lefolyása, az pedig az, hogy milyen volt az ellés lefolyás, tehát nehéz ellés, könnyű ellés, miről volt szó, és erről tenyészértékben fejezik ki. A harmadik, erről már beszéltünk, ez a tejtermelő képesség, tehát a 120 napos korban mért bórjú súlyból számolják. És itt pedig a genomikai pontszámokból egy rakást számolnak, ezek az anyai tulajdonságokra vonatkozó genomikai pontszámok, és a legjobbakat, az összes pontszámból, a legjobb 3-at ide föltüntetik. Őneki a legjobb 3 volt a könnyűellés, ott 8-as pontot kapott, 8-as pontot kapott a csontfinomság, és 7-es pedig az izmottságra. Azt hiszem mindent elmondta. Itt még van erről nem beszéltem, itt pedig a KSTV alatti eredmények. Tehát mikor mérték, hány kiló volt a végén, 582 volt 2005. szeptember 28-án, milyen súlygyarapodást mutatott, vagy milyen súlygyarapodást mértek a KSTV alatt, 400 napra korrigált súly, hogy össze tudják hasonlítani 400 napos korban mennyi, illetve a belső medence átmérőnek a százalékos értéke. Itt ez egy csoport átlag, igen, tehát mindig az adott csoporthoz nézik. Tehát azt jelenti, hogy az adott csoport átlagánál egy picit gyengébb volt, 96%, de utána ezt korrigálják a születési súllyal, és ebből jön ki ez a 100-as érték, ami azt jelenti, hogy átlagos a belső medence átmérője az állatnak. Bon ben voilà, tout est à peu près dit sur la page. Azt hiszem, mindent elmondtuk. És ha valaki pedigrét, ugye, mert azért elég sokan igen, tehát sokan találkozhatnak ilyen francia pedigrével, ezeket is jobban értelmezzük, mit lehet megtudni, itt is sok adat van ezen a pedigrén. Donc là, voilà, tout certificat pédigré qui est délivré, notamment enfin, pour tous les animaux qui partent à l'export, pour à la fois identifier la classe de certification à laquelle ils appartiennent et surtout pouvoir travailler avec ces animaux derrière et pouvoir poursuivre la certification de leur descendance. A származás igazolás az Egyesület állítja ki, az exportra is, meg hát belföldre is, a tenyésztőknek ezzel tudják igazolni az állatnak a származását. Ez az állatnak, mint a személyi igazolvány ugye úgy működik, és hát nagyon fontos információkat tartalmaz. Neve, száma, születési dátum. Identification animale avec son nom, son numéro à 10 chiffres. Il se situe là, c'est l'identifiant, et la classe de certification dans laquelle il est inscrit. És hát a törzskönyvi besorolása, ugye van egy más rendszer egy kicsit, mint nálunk, van a tiszta vérű és a fajta tiszta. A tiszta vérű a legszigorúbb, és a fajta tiszta az, ami fajta tisztának tekinthető, de a tiszta vérű egyébként nem majd később elmagyarázom, mert lesz még ebből egy diája. Az utolsó dia. Oui. Et ça, c'est suite à ce que je voulais dire, suite à l'examen que nous on a fait de l'animal, on le met dans une catégorie d'une autre. Ez tiszta vérű, ami a legjobb besorolás. Et comme sur le principe tout à l'heure de la page station, vous avez donc le côté père, identification, apa, anya, sa qualification éventuelle, anyai és apai nagyszülők, vagy szülők.
Pareil pour les grands-parents maternels, la mère et grands-parents maternels. Et après, toutes les... És ezen az igazoláson is ott vannak a tenyészértékek, amik vannak, amik felelhetők. Toutes les données de performance de l'animal, qu'on a vu avec la facilité de naissance, le poids de 120 et le poids de 110 jours. Az első oszlop az az állatnak a saját teljesítményei, a második oszlop az apjáé, ainsi que les index, et idem pour tous les animaux mentionnés, c'est-à-dire le père, la a mère et harmadik les az grands-parents. anya, a negyedik az apai nagyapa, az ötödik az apai nagyanya, vagy anyai nagyapa, és amelyik ősökre megvan ez, azt oda fölírják, és így azért nagyon-nagyon sok információt tudunk meg az állatról. Oui, après, voilà. Ouais. Il y a également toutes les informations qui figurent sur si l'animal est porteur de particularités génétiques ou pas, notamment avec le gène CULAR et le gène sans corne. Ça se situe. Non, c'est là, oui, sur cette ligne-là. Alors, s'il est porteur de translocation et d'anomalie génétique, És van egy kromoszóma rendellenesség, ami öröklődik, nem csak egyébként a limuzinál, a húsmarha fajtáknál többnél előfordul, az is ez a T1-29-es transzlokáció, azt is mutatják, hogy rendelkezik vele vagy nem, tehát itt egyébként nem. A másik pedig a külárgént hordozza vagy nem, és a szarvatlanság génje rendelkezik vagy nem, ez a genomikai vizsgálatokból kiderül. Oda feltüntető. Ez is kiolvasható ebből. Et à chaque fois, pour l'animal lui-même, et après les... És az ősökre is ugyanezt, tudjuk. Na és itt a két törzskönyv, tehát a két fő törzskönyv, mert nálunk egy fő törzskönyv van, kettő, a tisztavérű és a fajta tiszta. Ez a tisztavérű, és ez pedig a fajta tiszta. Nálunk ugye egybe van a kettő, ők megkülönböztetnek kettőt. Voilà. Le livre généalogique qui est décomposé en deux classes, le livre pur sang et le livre race pure dans lequel on intègre des animaux un petit peu différents, on va voir en détail. Le fonctionnement du livre, il est le même d'un côté ou de l'autre. C'est-à-dire au niveau normes de certification d'animaux issus de parents titre ascendance ou titre initial ou enregistré. Qu'on soit en pur sang ou en race pure, le fonctionnement est le même. On demande, notamment pour les mâles, un même niveau d'exigence sur les performances. Pour inscrire un animal de sexe mâle, un futur taureau, on demande un minimum de morphologie décrite par le pointage et un minimum de croissance décrite par le poids type à 210 jours. Tehát a fő törzskönyvnek mondjuk úgy, hogy A és B szekciója, ne nevezzük úgy, inkább azt mondom, vagy A1 vagy A2 alosztálya, a kiválasztása, tehát a szempontrendszer, a vizsgálat a KSTV-n, minden ugyanaz. Tehát nem az szigorúbb a vizsgálat, hanem a feltételek, amiket meg kell feleljen, ott van egy-két kizáró ok. És ahogy már elmondtam, de most nem akar erről még beszélni, hát még fogok róla kicsit hagyok beszélni, ha nem mondja, akkor is elmondom, hogy mi az. Hát ő magától is elmondja. Majd délután népre nem Voilà. Donc, après, le fonctionnement est le même. Par contre, en pur sang, ce sont uniquement des animaux qui sont, depuis des lustres, alimentés par des animaux qui ont toujours été en pur sang limousin. Ici, de la même manière, sauf qu'en race pure, on peut intégrer un animal très intéressant morphologiquement qui a un petit défaut de race qui ne lui permet pas de prétendre à être inscrit, à être certifié pur sang. Si l'animal nous paraît intéressant sur plein d'autres aspects, malgré un petit défaut de race, on peut le certifier en classe race pure. Ça peut être un nez légèrement pigmenté, ça peut être une mini tache blanche sous le ventre, ce genre de choses. S'il y a un gros placard blanc, l'animal sera rayé. Alors, sans corne, voilà, mais ça c'est pas pour les mêmes raisons. Ça c'est pour l'aspect, l'animal qui est mis en race pure pour l'aspect petit défaut de race, qui est intéressant sur beaucoup d'autres aspects. Et après, il y a l'aspect animaux porteurs de particularités génétiques
ce soit le Santoran ou le jeune Culard. C'est des particularités qui ne sont pas présentes naturellement dans la race, qui ont été importées par d'autres sangs à un moment donné. Donc, on considère qu'on peut travailler avec ces animaux, mais on ne les met pas dans la même catégorie que les purs sangs de base. Donc, on les certifie, mais dans une classe race pure, pour dénoter qu'ils ont cette particularité-là. Tehát a tiszta vérű és fajta tiszta. És akkor megint mutatom. Ez a legszigorúbb, tehát ez a legszigorúbb A1-es, mondjuk ez A2-es kategória. És a különbség az, hogy ide csak az kerülhet be, aki a fajta jellegben 100%-ban megfelel annak az elvárásnak, amit ők támasztanak, tehát nincs rajta egyetlen egy pici folt sem, nem szarvatlan, mert az is kizáró, mert úgy gondolják, hogy a limuzin, és ez így is van, genetikailag szarvat. A szarvatlanság az már nem fajta tiszta jelleg, az egy másik fajtától lett oda bevive. Az ide A2-esbe felsorolható, vagy mondjuk a külágént hordozó állat szintén ide bekerülhet, ide nem kerülhet be, tehát itt kizárólag a Franciaországban született, ottani ősökre visszavezethető, és küllemében tökéletesen a fajta jelleget mutató állat kerülhet, míg a A2-esbe pedig azok az állatok, amelyek jó állatok, tehát kiváló állatokról beszélünk itt is, de fajta jellegben egy-két eltérés van a tiszta vérűhöz képest. Oké. Na, és ezek után, miután most már tényleg mindenki végképp kimerült, vannak-e kérdések és észrevételek